mindenfajta hasi panasz szerintem azért induló pontja lehet akár egy daganatos betegségnek is. Mai átlagban 50 évesre határozzuk meg azt a szűrési határt, amikor valóban 5 évente gasztrokolonoszkópiára szükség van. Én mellette mindig szoktam legalább 2 évente hasi ultrangot javasolni, mellkasröntgent évente, főleg a dohányosoknak, és egy laborvizsgálatot. Sziasztok! Ez a Secret Medical Podcast legújabb epizódja. Köszönt benneteket a két műsorvezető, Sebesi Hunor, a Secret Medical ügyvezetője és alapítója, illetve jó magam, a Secret Medical nagykövete, Molnár Andrea. A mai vendégünk dr. Dubecz Sándor, sebész, gasztroenterológus, habilitált egyetemi tanár, illetve klinikai onkológus főorvos, akivel ma a gasztroenterológiáról fogunk beszélgetni. Szervusz, Sándor! Sziasztok, jó reggelt! Szervusz Sándor, köszönöm, hogy elfogadtad a mai felkérésünket. Az első szakvizsgádat 1982-ben szerezted, ez volt a sebészi szakvizsgád, utána jött a gasztroenterológia és az onkológiai szakvizsga, bár kiemelted itt az előzményekben, hogy onkológusként most jelenleg nem dolgozol, és kifejezetten a gasztroenterológiára fókuszálsz, mind az állami, mind pedig a magánegészségügyben. Igen. És hát itt egy hatalmas életutat látok, amit összeírtunk rólad. 33 hónapig ösztöndíjasként dolgoztál az USA-ban, Los Angelesben és Bostonban, 10 évig Ausztriában sebészként és gasztroenterológusként, 4-szer voltál Japánban, és a doktori disszertációdat Berlinben szerezted ösztöndíjasként a Humboldt Egyetemen. Hát ez egy gyönyörű pályafutás. Nekem azt mutatja, hogy a sebészet és gasztroenterológia terén a világ minden tájáról megismerted az emberek problémáit, és össze tudod hasonlítani a teljes globális állapotot. Hát tulajdonképpen ez így igaz, de én szerintem minden külföldi út csak annyit ér, minden ösztöndíj, amennyit az ember profitál, és amennyit tulajdonképpen beteg számára fordítani tud. Önmagában ezek szép címek, de hogy ez mennyit ér, ez mind a gyakorlatban derül ki. És miért fordultál kifejezetten a gasztroenterológia felé mostanában? Hát az az igazság, hogy sebészként én már aktívan nem dolgozom, az az elvem, hogy ez olyan, mint a tenisz. Amit nem tudok minden nap csinálni, az akkor ne csináljak. Ezért kedvem lenne operálni is, egy nagyobb műtétet, akár egy gyomor, nyelőcső, stb., de hogyha ezt rendszeresen nem tudom csinálni, akkor ennek nincs értelme. Viszont gasztroenterológiát mind államiban, mind magámban a hét minden napján gyakorlom. Azt hittem, hogy ebben van egy fontosabb mögöttes küldetés esetleg, hogy az emberek problémáiban ez annyira előtérbe kerül, hogy ez nálad is fókuszba helyeződött. Ez valóban ez a 3 szakvizsga nálam összefügg. Én, mint mondtam, én nem vagyok olyan gyakorló klinikai onkológus, igaz, 10 évet dolgoztam a Onkológiai Intézet mellkassebészeti, hasisebészeti osztályán, adódott ott, hogy megszereztük az onkológiai szakvizsgát, de én kemoterápiát nem adok, de talán a szemléletet azért örököltem a ottani főnökeimtől, hogy tulajdonképpen mind a sebészet, mind a gasztroenterológiai sebészeten belül az onkológiai eredetű betegségek felé forduljak. Mivel foglalkozik a gasztroenterológia? Gasztroenterológia egy tágfogalom, egy gyűjtőfogalom, tehát mindazon hasi szerveknek a betegségeit, azoknak a diagnosztikáját és a gyógyítását foglalja össze. Milyen panaszokkal érkeznek hozzád a betegek? Mivel érdemes már orvoshoz fordulni, kifejezetten gasztroenterológushoz? Na most én azt mondom, a rendelésemen általában a betegségek többsége azok puffadással érkeznek. Ez szintén egy gyűjtőfogalom, ez a leggyakoribb betegség. Azonban, sőt, azt kell mondanom, hogy a betegeknek a többsége már eleve
eleve a internetről szinte már gyógyította magát, és már eleve úgy jön, hogy ő DOA-enzim meghatározást kér, ő már akkor laktózintoleráns, tehát tulajdonképpen a mi feladatunk, hogy természetesen ezekre megadjuk a megfelelő választ, de megpróbáljuk terelni szakmai vonalak alapján a betegnek a kivizsgálását, illetve a terápiáját, hogy mi az ő valódi betegsége. Én úgy gondolom, hogy egy gluténbetegség, egy cöliákia, egy laktózintolerancia nagyon-nagyon fontos, és fontos, hogy erre a beteg megkapja a választ. De ha már hozzánk fordul, azért azt látni kell, hogy ezekbe a betegségekbe a beteg biztos, hogy nem hal bele, de hogyha ezen betegségeknél az apró tünetek mögött nem vesszük észre, hogy esetleg egy lappangó, daganatos betegsége van, akkor ez nagy szégyen ránk néz be. Tehát igazából meg kell a beteg kéréseire adni a megfelelő választ, de főleg fontossági sorrendben próbáljuk megtalálni azokat a diagnosztikai eljárásokat, amely beteg korosztályának, panaszainak megfelel. Említetted, hogy az egyik leggyakoribb panasz ugye ez a puffadás. Itt nálunk elég nagy a proktológiai rendelés, és látjuk, hogy a székletpanaszok, a végbélrepedés szinte így magasan kiemelkedő proktológiában, vagy ezen a területen a szakrendelésekben. Mikor választódik el a proktológia és a gasztroenterológia? Proktológia ugyanúgy, mint azért én is végzek proktológiai beavatkozásokat, illetve végeztem. Hát a gasztroenterológiának egy nagyon kicsi szegmense. Az ánusz nyílástól 5-10 vagy maximum 20 cm-ig terjed a beteg vizsgálata. Teljesen más, hogyha a beteg mondjuk 20 éves és aranyeres panaszokkal érkezik, akkor természetesen az esetek többségében elengedi a proktológiai vizsgálat. De ugyanez a beteg mondjuk 50-60 év feletti, akkor úgy gondolom mindenfajta proktológiai beavatkozáshoz szükséges egy daganat ellenes vizsgálat is, tehát egy screening vizsgálat, mondjuk függetlenül attól, hogyha a beteg nem fogyott 20 kilót, étvágytalan, tehát nincsenek daganatos általános tünetei. A puffadás mellett mik azok a tünetek vagy betegségek, amikkel még kiemelkedően fordulnak gasztroenterológushoz, vagy kell gasztroenterológushoz fordulni? Mint mondottam, beteg eltában már tudja magáról, vagy gyanítja, hogy ő laktózintoleráns, lisztérzékeny, de általában a puffadás az, ami a fő panasz, ami beteget. Akkor erre nekünk meg kell találni a megfelelő választ, ki kell találni, ez egy anyagcserebetegség, akkor az elhízásától, a cukorbetegségétől, vagy valamilyen enzimhiánytól van ez az egész, és a megfelelő diétát, akár egy FODMAP diétát, vagy mediterrán diétát javaslunk a betegeknek, abban az esetben, ha már mondjuk egy daganatos betegséget kizártunk. Miért nem szabad ezeket amúgy félváról venni, ezeket az emésztőrendszeri panaszokat? Én azt mondom, hogy mindenki a saját egészségének a menedzsere. Ha az ember megnyeri a betegnek a bizalmát, van egy betegnek egy bizalma az orvosához, és elfogadja annak a tanácsát, akkor úgy gondolom, hogy végig lehet vezetni azokon az a vizsgálatokat, amit mondom, a legfontosabb dolgot, a daganatos betegséget kizárják, tehát kizárhassuk. De megint azt mondom, hogy hiába a nagyon szép rendelő, az amerikai stílusban fölszerelt akár a legjobb japán endoszkóp, ha nincs meg hozzá egy olyan személyzet, a orvostól, a nővértől, az endoszkópus asszisztenstől kezdve, nincs hozzá, ami elnyeri a betegnek a bizalmát. Én úgy gondolom, hogy ez már az első bemutatkozáskor ez már kiderül, hogy vagy van bizalma a betegnek, vagy nincs, vagy hogy elfogadja ezt, vagy ha más nem, csak gondolkozik rajta, hogy akkor legközelebb eljön, és akkor valóban megcsináltatja azokat a vizsgálatokat. Ugye beszéltünk az emésztőt, itt a puffadásról, ami kapcsolódik egy emésztőrendszeri problémához. Mik Magyarországon a legnagyobb emésztőrendszeri betegségek?
Hát ez emésztőrendszeri betegségek egyrészt, hogy milyen rizikófaktorok vannak. Hát Magyarországon vagyunk, nyilván alapvetően egy elhízás. Hogy mi az elhízásnak a kritériuma, megvannak a megfelelő statisztikák, de azon kívül megvan a Magyarországon, mik azok a rizikófaktorok, mondjuk az alkoholizmus. Hát, hogy mi számít alkoholizmusnak Magyarországon, szeretve tisztelt volt főnököm Besznyák professzor jut ezzel, aki azt mondta, hogy ki is az alkoholista, az, aki többet iszik az orvosánál. Tehát ez egy nagyon relatív fogalom, hogy mit mondjuk, hogy mi az alkoholista. Én sose szoktam a betegeknek valóban tiltani az alkoholt, csak magát a mértéket. Tehát, hogyha valaki megiszik egy pohár vörösbort, attól biztos, hogy nem lesz alkoholista. Jó, hogy Magyarországon null diéta van például a vezetést illetően, de van nagyon sok ország van, ahol ezt megengedik. Megengedik, akár Ausztriában is ott egy pohár sört vagy egy jégert meg lehet inni, mert tudták jól, hogy az osztrák ember nem issza meg a másodikat. Hát Magyarországon ezt nem lehet megengedni, mert sajnos akkor jön a második vagy harmadik. Ugyanúgy úgy gondolom, hogyha valaki dohányos, én meg szoktam mindig kérdezni a betegektől, hogy dohányzik-e. A standard válasz, hogy csak ennyi dohányzom. Tehát minden dohányosnak csak fél doboz, csak egy doboz. Én azt mondom, hogy ebből a dohányos mondjuk 1 millió forintot költ évente a dohányzásra, tulajdonképpen csak arról az 5 szárról, csak arról a 10 szárról kéne lemondania, hogy a gastrointesztinális panaszairól, a gyógyulást várjon, ettől biztos, hogy meg kell válnia. Tehát ezek a fő magyarországi rizikófaktorok, a zsíros ételek, ebből is, ha mindennaposan csak ezt étkezünk, akkor nyilvánvaló a gastrointesztinális betegségek közé fog kerülni ez a beteg. Nagyon sokszor tapasztaltam azt, hogyha valakivel beszélünk a gastroenterológiáról, vagy itt nálunk fölkerül és irányítjuk a pácienst gastroenterológushoz, akkor az első mondatuk, hogy jaj, az akkor tükrözés. Minden esetben történik egy tükrözés, tehát abszolút része a gastroenterológiai vizsgálatnak egy gyomor- vagy végbéltükrözés, vagy ez csak egy hiedelem? Ez részben hiedelem. Én megmondom őszintén, csak a saját gastroenterológiai álláspontomat mondom el. Én úgy gondolom, ez egy invazív vizsgálat. Invazív vizsgálat, aminek azonban vannak veszélyei. Azt kell mérlegelni, hogyha én elvégzek egy ilyen vizsgálatot, azzal mit nyer a beteg, illetve ha elvégzek ilyen vizsgálatot, akkor mit veszít a beteg. De ennek a fordítottja is igaz, hogy ha nem végzem el ezt a vizsgálat, azzal mit nyerek és mit veszítek. Ezt a 4 dolgot felsorolom a betegnek, hogy ezt a 4-et, és akkor úgy kialakítjuk a közös álláspontot. De én azt szeretném ismételni, én sosem kezdem endoszkópos vizsgálattal. Mi ez egy invazív vizsgálat? Én mindig egy céltudatos célirányos laborvizsgálatot kérek, egy hasi ultrangot kérek, ezek ugye nem fájdalmas vizsgálatok, de mondjuk a vérvételet maga önmagában szúrás kellemetlen. Tehát hasi ultrangot, epekő, máj, pankrász, pese, kóros hasüri folyadék, esetleges kismedencés szervek. Ezek után, hogyha ezen látok, hogy valami kóros van, akkor esetleg kiegészítő laborvizsgálatok, esetleg tumormarker vizsgálatot kérek, de vannak olyan dolgok, akár egy nyelési panasz, sajnos nyelési panasznál nagyon gyorsan kell csinálni, pláne mondjuk idősebb korban gasztroszkópos vizsgálatot, vagy hogyha esetleg nagy szűkületre van gyanú, akkor először egy nyelési röntgent csinálok, hogy azt a szűkület tudatában végezem el a gasztroszkópiát. Tehát akkor kimondható, hogy az esetek kis részében történik tükrözés. Természetesen, ha egy akut vérzéssel, szurokszéklettel, vérhányással állunk szemben, akkor mindenfajta labor, mindenfajta nélkül, vagy ultrang nélkül meg kell csinálni az endoszkópos vizsgálatok, akár egy életmentő lehet. Ez nem diagnosztikus, hanem egyben terápiás endoszkópia is.
Egy kicsit szedjük össze, hogy milyen komolyabb tünetekkel kell érdemes gasztroenterológushoz fordulni. Hát kétfajta van. Vannak, ami a tünetes, van, aki a tünetmentes beteg. A Mhm. tünetes betegeknek mindenfajta, amit már korábban már részletesen tárgyaltunk magába, a puffadás, hirtelen fogyás, széklet, habitus megváltozása, valami olyan fajta nem várt hasmenés, tehát nem egy valamilyen romlott étel fogyasztás, vagy gyanús étel fogyasztása után, de egy hasmenés, ami egy nem gyerekkorban, hanem egy idősebb korban hirtelen idáig mindennapos székülítés mellett hirtelen rendszertelenné válik a periódus. Van egy bizonytalan hasi fájdalomfogyás. Én azt mondom, hogy nagyon széles a tárháza, tehát ha valaki legalább a közvetőorvoshoz forduljon, az meg úgyis a gasztroenterológus fogja irányítani. Tehát nem lehet behatárolni, hogy tól-ig csak ekkor érdemes gasztroenterológus menni. Mindenfajta hasi panasz szerintem azért induló pontja lehet akár egy daganatos betegségnek is. És ahogy az előbbi elhangzott, hogy esetleg nehéz nyelés esetén is. Nehéz nyelés, ugye az első lépés az, hogy mondjuk egy fülorgégészeti vizsgálat, egy szájüregi vizsgálat, egy torokvizsgálat, egy gégevizsgálat. Ő úgy is látja a gégész, hogy itt valószínűleg feláramló savgőzök okozzák a gégének a gyulladását, úgyis gasztroenterológus irányítja, akár egy Helicobacter pylori baktérium megállapítására, vagy ha idősebb az illető, akkor egy gyomor tükrözésre, és abban egy bekötött biopsziára, amiből meg lehet állapítani a Helicobacter pylori fertőzést. A reflux és a gyomorideg az mennyire népbetegség? Hát tulajdonképpen stressz állapottal függő. Nyilván egy nagyvárosi forgalomban élünk, mozogunk, egzisztenciális gondunk van. Mindig azt szoktam mondani, hogy valaki refluxos betegséget kap, van, aki szívinfarktus kap, van, aki gyomorfekét kap, magas vérnyomást kap. Tehát tulajdonképpen a tüneteket kell kezelni. Megint visszatérve egy régi főnökön mondta, hogy könnyű annak, aki mondjuk egy bácsika egy pipa dohányt elszív minden nap, egy pakli dohányt elszív, megiszik egy liter bort szódával, csűrben alszik egy órát, megkapálja a szőlét, és 90 évet él. Nyilvánvaló, egy hajtós időszakban vagyunk, egzisztenciális gondjaink lehetnek, meg akarunk felelni magunknak, a családunknak, a környezetünknek. Ez sajnos stressz szituációt okoz, különböző betegségeket. És pont az, hogy mondjuk egy félórás gasztroenterológiai beszélgetés alatt azért ritkán derül ki, hogy mi is az a valódi ok, ami miatt a beteg tüneteket produkál, és ezek a tünetekkel vagy gasztroenterológushoz, vagy sebészhez, vagy proktológushoz fordul, vagy esetleg égészhez. Teljesen gyógyíthatóak és egészséges mederbe lehet terelni a pácienseket egy életmódváltással, egy kezeléssel? Vagy ezekkel általában utána életünk végéig együtt kell élni? Nézd, az az igazság, hogy 100%-osan semmi sem mondható ki. Tehát nyilvánvaló egy életmódváltás. Tehát leszokni bizonyos élvezeti cikkekről. Mozgásszegény életmódot folytatunk, autóba beülünk, idejövünk, rohanunk, megyünk, tovább dolgozunk. Tehát ha nem tudunk beiktatni valami olyan fajta rendszeres mozgást, meg tudjuk azt állni, hogy 3-4-szer étkezünk naponta, 14 vagy este 18 óra után már nem nagyon étkezünk, főleg lefekvés előtt. Megpróbáljuk, akár már említettük, a FODMAP diétát tartani, vagy mediterrán ételt tartani. Azonban ezek nem olcsó dolgok. Tehát pontosan a diétásan értezi, az egy drága mulatság. Ahhoz egy megfelelő anyagi háttér is kell. Hogy eljárjunk mondjuk úszodába, vagy futni idő kell, felszereltség kell, ami szintén nagyon nehéz. Ott van a család, ott van a munkahelyi elvárások, tehát ezeket nehéz összehangolni, de mint mondottam, mindenki a saját egészségének a menedzsere, meg kell találni.
Doktor úrnak van olyan sikersztoria egy pácienssel, amire tényleg úgy büszke, amit így szívesen megosztana velünk? Az az igazság, hogy nagyon sokszor, hát mondjuk, mint gasztroenterológiából, és gasztroenterológiában volt tényleg ilyen. Elmagyaráztam a FODMAP diétát a betegnek, aki puffadt. És ami elég nehéz, hogy ezt ne edd, stb. Visszajött egy beteg, és akkor azt mondta, hogy tanár úr, én megmondom őszintén, nem fogadta meg a tanácsát. Én őszintén, de mégis meggyógyultam. És nekem hogyan? Hát akkor mondja el a receptet. Hát nézze, jött a húsvét, és meg volt a bőti időszak. Csak azt alkalmaztam, ami a Bibliában elő van írva, és teljesen meggyógyultam. Azt mondom, köszönöm szépen. Tehát végül is a böjt az egy diéta Hát volt. az a legjobb. Tehát az a legjobb. És valóban le van írva, míg nem szabad enni. Böjtölt, azt mondta, teljesen megszűnnek a puffadása, teljesen. Tehát van ilyen is. Van olyan, amikor tényleg azt mondja, hogy hasmenéses beteg. Azt mondja, nem tudtam elmenni dolgozni, mert már ki kellett számolni, hány méterre kell mennem, és hogy pelenkát kellett hordani szégyenszemre. Kizártuk a gyulladásos faktort, kizártuk a fertőzéses faktort, megkapta megfelelő gyógyszerezést, azt mondta, nem hiszi el. De most már kilométeret el tud menni, naponta egyszer vagy kétszer van. Ezek apró sikerélmények, de tényleg jól esnek. Meg valakinek a teljes életminősége javul Megváltozott, ezáltal. így van. Ugye az idegességgel kapcsolatosan beszéltünk arról, hogy ez végül is megbetegít. Ott van a gyomorideg. Nagyon sok ember küzd a gyomorideggel, és az ismerőseim körében is tapasztalom, látom, hogy úgy gyomoridegen van, és akkor vissza ide az előző pácienshez, azonnal rohanni kell a WC-re. Hogyha ez évekig elhúzódó dolog, ez gyógyítható, vagy mentálisan a stresszt kellene valahogy tudni belülről legyőzni, hogy ez ne egy gyomoridegben. Nézd, az, hogy évekig ki. tart, hogy a hasmenése van, és évekig tart, hogy rohanni kell, mert ez szégyen. Szégyen, hogy nem volt egy gondos háziorvossal, nem volt valami családi ismerős, és azt mondta, hogy te légy szíves, menjen már orvoshoz, vagy legalább vizsgáltass ki magad. Ugye, akinek ilyen van, nincs egy fertőzéses eredetű hasmenése, az veszélyes a környezetére, azt gyógyítani kell. Nincs a vér a székletébe, mert az lehet akár egy vérző polip, lehet egy vérző aranyér is, de lehet akár egy kezdődő dagantos betegség. Tehát, hogyha tulajdonképpen egy nagyvárosban, vagy egyáltalán ahol orvosi háttér van, ilyen előfordul, hogy évekig tart, ez nagy szégyen ránk nézve. Tehát azt gondolom, hogy ez nem a mindennapi állapot, Ja, hanem értem. az idegességgel összefüggő. Tehát amikor ideges, akkor rögtön hasmenés és gyomorideg. Nézd, én azt mondom, hogy mindig az alapvető okokat meg kell keresni. Tehát kizártuk a gyulladásos bélbetegséget, a daganatos bélbetegséget, kizártuk, akkor valószínűleg, hogy probiotikumot adnék mondjuk az első lépésbe, amelynek az jelentőség egy jó baktériumokat épít be a vastagbélbe, és azokat a rossz baktériumokat, ami fölszáll a vékonybélbe, és ott gázosságokat okoz, puffadás és hasmenést, azokat eliminálja. Most ez nem a reklám helye, minden gasztroenterológusnak megvan a maga csodaszerei, ami magának bevált, és azt alkalmaz a betegénél. Tehát ez valóban gyógyítható, de megmondom őszintén, ilyen szóba, hogy gyomoridegen van, ez egy nagyon népies vagy vulgáris kifejezés, tehát valóban okokat kell keresni, és nem csak a tüneti terápiát folytatni. És legyinteni egyet. Igen. Ugye a televízió tele van ezekkel a haspuffadásos reklámokkal, és az ember gyorsan el is szalad a gyógyszertárba. Mikor van az a vészcsengő, hogy tényleg ennek komolyabban utána kellene járnom, mert a harmadik dobozért megyek egy különböző márkától, és én ezt így nem is akarok ezzel szembesülni, nem is veszem igazán komolyan, félváról veszem, mert hát
ez egy ilyen népbetegség, mindenki puffad ünnepekkor például. Nézd, az igazság, hogy az ember attól függ, hogy melyik tévéadót nyitja ki, mindegyik tévéadó valamelyik probiotikummal van kapcsolatban. Ez egy marketing fogás. Megint azt mondom, maga a Szent válogatja, hogy melyiknek vannak jó tapasztalatai. Tehát mindenféleképpen azt mondom, hogy mielőtt ennek azért bedőlnénk, azért keressünk föl valóban legalább háziorvos vagy szakember, de vigyázni kell a reklámokkal, mert ugyanúgy aspirint is reklámozzák, mindenfajta megfázás. Azt nem mondják, hogy sajnos azért ez egy gyomornyálkártya károsító, és vézést is okozhat, és maximum, hogyha az embert mondjuk aspirint vagy szaliciliátot szed, akkor könyörgöm, akkor legalább gyomorvédőt is szedjen mellé, ami kimarad sajnos a reklámokból, tehát ezektől a reklámokból gyököt kell vonni, el kell osztani, és csak úgy nagyon-nagyon fenntartással szabad megfogadni, de a laikus ember számára történnek ezek a reklámok, ennek marketing háttere van, nem tudjuk befolyásolni. Doktor úr, készültél nekünk egy kis statisztikával, ezek miről szólnak? Hát tulajdonképpen statisztikák csak arról, hogy ha esetleg olyan kérdésetek van, ami mondjuk a rákhoz vezethet, vagy melyik ezek a rizikófaktorok. Én különösebben megint azt mondom, hogy a szűrés fontosságára szeretném fölhívni a panaszmentes beteg. A panaszmentes beteg, hogy mikor forduljon, hogy esetlegesen időben felvezett rák, vagy rák megelőző állapotokban hány százalékban alakulhatnak ki esetleg rákok. Tehát én azt mondom, hogy mai átlagban 50 éves határozunk meg azt a szűrési határt, amikor valóban 5 évente gasztrokolonoszkópiára szükség van. Én mellette mindig szoktam legalább 2 évente hasi útrangot javasolni, belkasröntgent évente, főleg a dohányosoknak, és egy laborvizsgálatot, de sajnos a dagantos megbetegedések már fiatalabb korban is megjelennek, ugyanúgy megjelennek már 45-40 éves korban, pláne, hogyha valakinek egy colitis ulcerózája van, annak a talaján is a gyulladásos bélbetegség talaján is alakulhatnak ki, és ebből is egy nagyon keserű tapasztalat, hogy mondjuk a colitis ulcerózás beteg, ami sajnos Magyarországon elég gyakori, ha nem is egy népbetegség. Tulajdonképpen időben tehát diagnózisra kerül, felfedezhető, panaszmentessé tehető, de nem gyógyítható. Én találkoztam olyan beteggel, aki csak úgy jött mindig, hogy a szokásos gyógyszerét tessék fölírni, nem akarok tükrözést, csak gyógyszert fölírni. Amikor először találkoztam egy ilyen beteggel, ő is azt mondta, hogy hát én csak szeretném fölírni a szokás gyógyszerekem, és már megyek is. És kérdezem, hogy mikor volt tükrözése. Hát azt mondja, hogy 4-5 éve volt, egy 37 éves nőbeteg 3 kisgyerekkel. És én mondtam, én nem vagyok hajlandó tényleg ebben pragmatikus, nem vagyok hajlandó fölírni, és a gyógyszereket addig írom föl, csak a gyógyszert, ameddig a kitűzött kolonoszkópia el nem jön. És ennek a 37 éves 3 gyereke családjának ott volt a vastagbélrákja, amit azonnal meg kellett operálni. Tehát megint azt mondom, magyar ember ki tudja játszani a szabályokat, föl tudja iratni a gyógyszert, megszerzi így, úgy, amúgy, de tulajdonképpen a saját egészség ellen hat. Tehát én úgy gondolom, az alapszabályokat be kell tartani, és ugyanúgy a tükrözéseket a panaszmentes betegeknél is el kell végezni. Az, aki például colitis ulcerozás beteg, vagy esetleg Crohn-beteg, a szövettantól függ, hogy milyen szövettani típusa volt, gyakrabban kell elvégezni a tükrözést. Aki már egyszer polipektómián átesett, azután én tulajdonképpen 1,5-2 éven belül javaslom a tükrözést, akkor is, hogyha panaszmentes. Megint azt mondom, hogy milyen volt a polipnak a szövettana. Ugye
Csak a polipokról annyit, hogy ugye ez egy tág fogalom, hogy mi tartozik polipnak. Hogy a polip szövette milyen volt, attól függően kell elvégezni a kontrollvizsgálatokat. Tehát a legegyszerűbb, a polip nélkül Magyarországon körülbelül a vastagbélnek a gyakorisága 3-7% lehet, a teljesen panaszmentes betegeknél is, mondjuk egy középidős betegnél. Akinek polipja volt, ugye az, hogy most tubuláris villózus, tubulovillózus típusú szövettanokat ismerünk, attól mekkora volt a polipnak a nagysága. Például a 5 mm alatti kis hiperplasztikus polipokat ugyan eltávolítjuk, de szövettanra nem küldjük, nincs is értelme. Ha ezt mindent elküldenénk, akkor a szövettanászok meghalnának a felesleges munkába. De hogyha tubuláris volt a polip, villózus vagy tubulovillózus, akkor a onkológiai betegségeknek, malignus betegségeknek előfordulása növekszik. Ha a polip 2 centiméternél nagyobb volt, akkor sajnos azt kell mondanom, hogy ott is messze növekszik a malignitásnak a lehetősége. Az ánusz közeli óriás polipoknál szintén sokkal gyakoribb a rákos elfájulás. Tehát azt mondom, hogy ezeknél a betegeknél tényleg 1,5-2 évenként el kell végezni a kontrollkolonoszkópiát. Ez egy megfelelő hálózat szükséges. Hála Istennek van a Nemzeti Népegészségügyi Központnak van egy programja, kiküldi a betegeknek, hogy betegeknek kiküldi egy kis tégely, tessék visszaküldeni, amire a beteg megkapja a választ, hogy nem, tehát hogy érdemes, tehát a Weber pozitív, érdemes elvégezni a kolonoszkópiát. Tulajdonképpen ezek érzékeny vizsgálatok, ha arra gondolok, mondjuk egy kád vízbe bedobunk, vagy becsepettünk egy csepp vért, akkor az eloszlik. De ebből már ki lehet mutatni azt az egy csepp vérbe is ott van. Na most, hogy ezek a Weber vizsgálatok lehetnek pozitívak, negatívak, illetve pozitívak is. Tehát azért vigyázni kell, mert hogy ha valaki erősebben megdörzsöli a fogát fogmosáskor, és gingivitisze van, akkor is lehet. Ha aranyere van, akkor is lehet. Tehát én annyit szoktam javasolni, hogy egyrészt, hogy 3 vizsgálatot kell elvégezni, és a vizsgálat előtt egy Weber diétát tartani, mert ugye egy nem kellően ásült húsnál, egy ilyen nyers kolbásznál, stb. Lehet valóban Weber pozitivitást előidézni, de ez még mindig sokkal kisebb probléma, ez alapján történik meg a kolonoszkópia, de kolonoszkópia mellett én mindig meg szoktam javasolni a gasztroszkópiát is, ott is lehet vézésforrás. És ha mind a 2 negatív, mi 2 között a vékonybélben is lehet vézésforrás, amire más vizsgálatok vannak. Említette itt a kialakuló rákbetegségeknek az egyik melegágya ugye a polip. Igen. A gyulladásos bélbetegségek. Mik azok, amik még egy ilyen jó kis melegágyként szolgálnak, és oda kellene figyelni rá? Hát ez az igazság, hogy a polipokra mindenféleképpen a gyulladás és a genetikai esetek, hogyha felmenők között legalább 3 felmenőnél van rákos, emésztőrendszeri rákos megbetegedés, akkor lehetséges, hogy még genetikai vizsgálatokat is érdemes elvégezni. Akinek van mondjuk, hogy polipja van, én meg szoktam javasolni a testvéreinél is, és a felmenőinél, meg a gyerekeinél is történje meg a kolonoszkópia, esetleges a polipok kimutatására. Tehát ezek megint a szűrővizsgálatok a fontossága, a panaszmentesség. Tehát polipokra, gyulladásos bélbetegségre vonatkozólag, a genetikára vonatkozólag, habár ebből egy kicsit én úgy lazább vagyok, mert ha azt mondja, hogy ő neki valamelyik közeli rokona emésztőrendszeri rákbetegségbe,
hal meg, akkor még panaszmentesség esetén azt mondom, oké, fiatal, 40 éves, de akkor is csináljuk meg az endoszkópiát. Beszéljünk egy kicsit magukról a tükrözésekről. Mit érdemes róluk tudni? Mennyire fájdalmasak, altatásban végezhetőek, vagy kérhetjük-e? És hát nyilván az emberek nagyon félnek és aggódnak egy ilyen kezeléstől. Én csak a saját tapasztalatomat tudom el, mert nekem is volt többször gasztroszkópiám, kolonoszkópiám. Azt kell mondanom, a gasztroszkópia, ez egy nagyon rövid vizsgálat, egy 5-10 perces vizsgálat. Ez a gyomortükrözés. Gyomor, kellemetlenebb. A vastagbéltükrözés is volt nekem 2-szer, előkészítés volt, előkészítettem, utána pedig megvolt a kolonoszkópia, mindenfajta szedáció, altatás nélkül. Utána olyan voltam, mint a Michelinban, egy kicsit fel voltam fújva, de azért nyitott ablaknál dolgoztam tovább, és rendeltem tovább. Tehát ezen magam nevében mondom, szedációban is elvégezhető, tehát szedáció is elvégezhető. A szedációban egy vénás injekciót jelent, amelyben a beteg nem alszik el, de lényegesen megnyugszik és stresszál, tehát egy ilyen felszíni bódultság van, de ez is vagy sikerül, vagy nem. Attól függ, szed-e altatót, mennyire stresszes, stb. Volt olyan is, hogy elvégeztük a tükrözés szedációt, a beteg borzasztóan szenvedett, hogy hát ezért tagad, borzasztó, hogy azt ígértük meg mindent, és a vizsgálat után azt mondja, de doktor, és mikor lesz a tükrözés? Vagy azt mondja, nem árultam el véletlenül a PIN kódomat? Vagy nem vallottam szerelmet önnek? Tehát tulajdonképpen teljesen ki volt kapcsolva. Természetesen, hogyha a beteg többször operált, ha többszöri hasi műtéte van, gyulladásos bélbetegségre, daganatos betegségre, valószínűleg, hogy indikáció áll fönn, akkor altatást azért tulajdonképpen egy gyomortükrözésre végezni luxus. Esetek többségében én úgy gondolom, a szedáció bőségesen elegendő. Nem minden intézmény van fölkészülve az altatáshoz, oda altatóorvos kell, altatóasszisztens kell, altatásnak megvannak a maga feltételei, kivizsgálás, hogy egy kardiológus, röntgent, stb. Amit az altatóorvos kér. Ez egy hosszú folyamat, természetesen ez is elvégezhető, ha van megfelelő háttér és felkészültség az intézményben. Hogyan néz ki a felkészülés például egy kolonoszkópiára, tehát egy végbéltükrözésre, vagy gyomortükrözésre? A gyomortükrözésben elegendő 6 órás éhezés. Tehát azt mondom, hogy reggel van az endoszkópia, akkor betegnek azt mondom, hogy éjféltől ne igyon semmit. Esetleg a reggeli gyógyszerét se vegye be egy korty vízzel, mert én azt meg fogom találni a tükrözés körül. Nem szép látvány, de oké. Vastagbéltükrözés azért a cél, a teljes béltisztítás. Az nem egyszerű dolog. Minden gasztrenterológusnak megvan a maga receptje, hogy ő hogy csinálja, és hogy éli el azt a béltisztításnak azt a fokát, amiből meglátom a bajt, végig tudok menni, ha tulajdonképpen ott biopsziát kell venni, nem a székletből veszek biopsziát. Én azt szoktam mondani, hogy a beteg 1 héttel a vizsgálat előtt magvas ételeket ne fogaszt. Tehát kiwi, szőlő, dinnye, stb. Paprika. Ugye egyrészt ez nem bomlik le, azt még ott látjuk, hogy én vízzel higítom a vastagbél üregét, és leszívom a sztenoszkóppal, akkor tönkreteszem az eszközömet. És tulajdonképpen ezeket a magvas dolgokat, ez egy, szóval meg a láthatóságát. Könnyen elkerülhető. Hát igen. Igen. Attól függ is, hogy a betegnek milyen gyors a perisztaltikája, hogy az valóban kiürül-e. Ez egyik dolog. A másik meg a béltisztításhoz, mondom, minden gasztrenterológus megvan a maga speciális, nem akarom felsorolni, vagy 4-5 fajta béltisztító pót lehet kapni. Én azért megmondom őszintén, ahhoz amit azt szoktam kérni, hogy a beavatkozás előtt 48 órával, illetve 24 órával főleg csak folyadékot fogyasszon, vagy folyadékpépes ételt fogyasszon, és legalább 3 liter folyadékot igyon meg. Ami nem egyszerű 3 liter folyadékot meginni egy nap, pláne amikor az ember dolgozik, szinte lehetetlen. De azért az, hogy
akkor lesz a béltisztítás valóban hatásos, hogyha megfelelő folyadék bevitel van, és én még azért hozzá szoktam kérni, hogy hagyományosan vannak ilyen Ferenc József, Glauber-Sos, stb. Egyéb dolgok, ami biztos, hogy ziher, ami ziher, ez biztos hatásos lesz, ha ezek a csodaporok nem lennének hatásosak. Sajnos, hogyha nem tiszta bél, akkor lehetséges, hogy végig tudok menni a vastag bélen, de viszont nem látom meg az apró elváltozásokat, az apró polipokat, az apró daganatgyanús léziókat nem látom meg, és akkor csak annyit írhatok le, hogy nagy valószínűséggel negatív, de azért megfelelő tisztítás után kontrolljavasolt. Záró gondolatként milyen pozitív üzenetet osztanál meg az aggódó pácienseknek, akik félnek felkeresni egy gasztroenterológust? Megint azt mondom, hogy hallgasson a szívére, illetve hallgasson a családjára. Tehát megint azt mondom, hogy saját magának a sikerének a kovácsa, a saját egészségének a menedzsere. Ha hosszú életet akar, természetesen akkor is lehet, akkor is lehet autóbaleset, lehet szívinfarktus, lehet egyéb tragédia is, de legalább maga tegyen meg mindent. Az időben elvégzett szűrővizsgálatok, akkor a férfiaknál a PSA, ugyanúgy a prostata vizsgálatot is, amit én évente ugyanúgy akar dohányosoknál, a rizikofaktor tekintettel végez el, de megint azt mondom, éljen egészségesen, próbáljon meg a súlyát tartani, próbáljon meg azt elfogadni, hogy a súly feleslegese az nem csak zsírmájat okoz, hanem ügyet tönkreteszi a többi szerveit. Ha dohányos, akkor tudja azt, hogy ő neki nem csak tüdőrákja lehet, hanem nyelősőrák, gyomórák, húgyholyagrákja lehet, tönkreteszi az ereit, magas vérnyomás, cukorbetegség, stb. Nem baj, ha de vegye tudomásul ezeket a rizikófaktorokat, pedig ezzel, ha együtt akar élni, ám legyen, de ha szereti a családját és hosszú életet akar, akkor próbálja meg ezen változtatni. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél hozzánk, és szerintem nagyon fontos információkat osztottál meg velünk, és remélem a hallgatókkal is. Reméljük, hogy tetszett nektek az epizódunk. Tartsatok velünk egy következő podcast alkalmával is. Kövessetek minket a közösségi oldalakon. Sziasztok! Köszönjük Sziasztok. szépen!